Sziasztok! Ebben a videóban a disznófélék legelterjedtebb fajáról beszélek, amely egyben az egyik legelterjedtebb emlős és nálunk is a legjobban ismert disznóféle. Legalábbis remélem, hogy az itt élő emberek is mind ismerik a vaddisznót. Egy kis kitérő a Planet Zoo játékosok számára, a teljes építési részt feltöltöm majd gyorsépítés módban, mivel ez egy létező állatkert volt, amelyet szaporításra használtam. Így már jócskán gyűlt pénzem. Mivel eredetileg úgy gondoltam, hogy Kárpátia névvel egy nemzeti parkot hozok itt létre, ezért most felszámolom az állatkerti építményeim, az állataim már kitelepítettem, és elkezdem a park építését a vaddisznók területével. Vissza is térhetünk a vaddisznóhoz, amely az emlősök osztályának a párosuljú patások rendjébe, ezen belül pedig a disznófélék családjába és a Suinae, vagyis a disznó alcsaládba tartozik. Természetes elterjedési területe hatalmas, vagyis Európa teljes területe az északi sarkkörtől egészen Afrikáig. Észak-Afrika legészakibb részein, sőt a Nílus környékén egészen Dél-Szudán északi részéig, Ázsiában az Orosz Föderáció déli területeitől egészen Óceániáig. Keleten beleértve Japánt, délen pedig Srí Lankát és Indonézia több szigetét. Emellett betelepített vagy elvadult, visszavadult populációi élnek Észak-Amerikában, az Egyesült Államok több államában, Dél-Amerikában pedig Brazília, Paraguay, Uruguay, Argentína és Chile területein, Új-Guinea teljes területén és Ausztrália északi és keleti területein. Korábban még nagyobbak voltak az elterjedési területei, megtalálható volt Európa egészében, beleértve Skandináviát, Afrikában Marokkótól egészen Egyiptomig, a Szaharától északra minden területen és az Arab-félsziget teljes területén is. Dél-Amerikába 1900-ban telepítették be vadászati céllal, mára viszont nagyon elterjedt. Az Egyesült Államokban ugyancsak a 20. század elején telepítették be, de ott tisztavérű populációi valószínűleg nem léteznek, mivel keveredett az elszabadult házisertésekkel, amelyeket az európaiak önmagukkal együtt telepítettek be az utóbbi néhány évszázadban. Ilyen kevert, visszavadult populációk élnek Új-Zélandon, Új-Guineában, Ausztráliában, a túloldalon pedig Trinidadon és Puerto Ricóban, és ezekre a helyekre már több száz évvel ezelőtt kerültek. Viszont Hawaiin is vannak ilyen populációk, amelyekről azt mondják, hogy még 1000 évvel ezelőtt kerültek oda, amikor a polinéziaiak betelepültek a szigetekre. A tudomány számára Sus Stropha néven az 1758-ban megjelent Systema Naturae 10. kiadásában írta le először Carl von Linné, azaz Linnaeus. Alfajainak száma szinte megszámlálhatatlan. Vagyis annyira számos, hogy nem fogom felsorolni egyenként, csak a számunkra relevánsabb alfajait. Kizárt, hogy mind a 24-et vagy 16-ot, attól függ, hogy milyen rendszerezést nézünk. Habár van olyan rendszerezés is, amely szerint csak 4 alfaját ismerik el. Így előbb ezeket felsorolom, majd visszatérünk az előzőekre. Ez szerint a nominális alfaj Európában és Észak-Nyugat-Afrikában honos. A Cristatus alfaj Közép-Ázsiában és Indiában él, az Ussuricus Észak-Ázsiában és Japánban, a Vittatus pedig Indonéziában. Na de ez vitatott, mint mondtam. Az előző rendszerezés szerint a számunkra érdekesebbek a következők. Először is a nominális alfaj, az európai vaddisznó, amely hű a nevéhez, vagyis Európa nagy részén ez az alfaj él. Azaz Franciaországtól Oroszországig terjed, és ez a legelterjedtebb vaddisznó. Magyarországon a Dunántúlon, az északi középhegységben és a Pilisben vannak a legnagyobb populációi, de gyakran előfordul az Alföldön is. Ami érdekesség, hogy ebből származtatják a magyar jellegű sertéseket, a szalontait, a bakonyit és a mangalicát. Ami azt jelenti, hogy a másik alfaj, a Sus scrofa domestica, amit manapság házi disznónak is ismerünk, a vaddisznó háziasítottként elismert alfaja, viszont ez nem a magyar háziasítás, amint az angol disznó elnevezése is jelzi.
A házi sertést, vagyis az angol disznót amúgy 1777-ben írta le a német biológus, a német állatorvostan úttörője Johann Christian Polycarp Erxleben. Számunkra egy másik érdekesebb alfaj a kaukázusi vaddisznó, amelynek az elterjedési területe a Kaukázus régió, a Kaszpi-tenger környéke, Anatólia és Irán északi része, Ukrajna, a Balkán-félsziget, Románia és Magyarország. Vagyis a Kárpát-medencében is honos, és a tudományos neve pedig Sus scrofa attila. És 1912-ben írta le a brit zoológus Michael Rogers Oldfield Thomas. Ez az alfaj nagyobb és világosabb, mint a nominális alfaj, és Románia néhai diktátorának, Ceausescunak a medve mellett ez az egyik kedvenc vadászsákmánya volt. Megjegyzem, ha bármi kaukázusi vaddisznónak nevezzük, az angolok kárpáti vaddisznónak, vagyis angolul Carpathian Wild Boar, lengyelül pedig Gyik hunski, vagyis hunvaddisznó. Még annyit említenék meg az alfajokkal kapcsolatosan, hogy a 24-ből a kis-ázsiait, a korzikait és az Egyiptom-Szudán területén élt szennár disznót mára már valószínűleg teljesen kiirtották. Nem tudom, ha a megjelenéséről tudok újat mondani, valószínűleg mindenki látott már vaddisznót. Viszont ami érdekesség, hogy a legnagyobb alfajok hossza elérheti akár a 2 métert is, és az Attila alfaj a legnagyobbak közé tartozik. Ugyanakkor, míg a délen élő vaddisznók súlya 44 kilónál kezdődik, addig északabbra sokkal nagyobbak is lehetnek, azaz elérhetik akár a 320 kg-ot is. Ez már akár megközelíti egy kisebb bölény méretét, pedig marmagasságuk általában 55 és 110 cm közötti. Amúgy 2019-ben Törökországban is kilőttek az Attila alfajból egy kant, amely 350 kg volt. Ekkora méretű kanokat láttak már Kína északkeleti területein, Mandzsúriában is, és Oroszország tengermelléki határterületén, és ezek hosszban elérték a 125 cm-t. A szexuális dimorfizmus nem csak abban mutatkozik meg, hogy a kanok sokkal nagyobbak, mint a kocák, hanem megnyilvánul a kanok évről évre egyre jobban kiálló agyaraiban is, amelyek egymás súrolva nem csak egyre nagyobbak lesznek, hanem egyre élesebbek is. Míg a malacok hosszanti barna-fehér csíkokkal rendelkeznek, addig a felnőtt egyedek szőrzete a barna 50 árnyalatában pompázhat. De nehéz megállapítani, hogy az állat saját szőrzetének a színe látható, vagy a dagonyázás utáni sár. Szociális állatok csapatokban élnek, vagyis úgynevezett kondákban, amelyeket egy idős koca vezet, a mag pedig ennek a süldői és a malacai. Azon kívül pedig más kocák és utódaik a körítés. Ezt most ne szögödiesen értsd. A kanok csak a szaporodási időszak kezdetekor csatlakoznak a kondákhoz. Amennyiben nyugton hagyják őket, úgy egyes kondák ragaszkodnak a saját területeikhez, bejáratott helyeikhez. Ugyanoda járnak vissza dagonyázni, míg a környéken keresik a táplálékot. Ha pedig az elfogy, akkor képesek messzire is elkóborolni. Általában este indulnak táplálékkereső útjukra, ilyenkor kimerészkednek az erdőkből, de lassan és óvatosan közelítik meg az erdő szélét. Ilyenkor lassan és halkan haladnak, viszont ha a menekülőre fogják, akkor hangos csörtetéssel vágnak át a sűrű növényzeten, viszont ezt a nagy iramot csak néhány száz méteren át tudják tartani. Ha bőséges táplálkozó helyre találnak, vagyis sok a tölgymak és a bükmak, akkor több konda is békésen megfér egymás mellett. A konda tagjai felismerik egymást, állandóan kommunikálnak, sivalkodó, röfögő hangon trécselnek egymással. Elmesélik, ki mekkora makkot talált, ki mit tett a múlt nyáron és hasonló érdekességeket. Szeretik az érintkezést is, a bőrkapcsolatot, szeretnek egymáshoz dörgölözni és összebújni. Látásuk gyenge, de hallásuk és szaglásuk kitűnő. Orrukkal kiszagolják a talajba keveredett táplálékot,
mindig tudják, hol túrják a földet. Mindenhol. Vagyis kitúrnak a földből mindent, ha mozog, ha nem. Abszolút mindenevők. Megeszik a gyümölcsöket, zöldségeket, gerincteleneket, kisebb gerinceseket, patkány, pockot, akár a nyúlfiakat is, de rámennek akár a dögre is. Sőt, ha gombát találnak, akkor begombáznak. A házi disznókat is beszokták idomítani, például szarvasgomba keresésre. A párzási időszak, vagyis a búgás október és január között történik, és mivel a vemhességi idő 16 és 21 hét közötti a koca életkorától függően, ezért a 4 és 12 közötti malac január második felétől májusig tartóan születik meg. Minél idősebb a koca, annál több időt tart a vemhesség. Egy kan akár 10 kocával is párosodhat, és a szaporodási időszak végére elveszítheti a súlyának akár 20%-át. Ugyanakkor rengeteg sebet szerezhet közben, harapásnyomokat akár a nemi részein. A koca pihepuha ágyat készít egy mélyedésbe, itt szüli meg malacait. Ez még nem az igazi, a farkas el tudja fújni, mivel levelekkel, gazzal és gyékénnyel béleli. Téglafalat csak az ember rak neki, mivel manapság már ritkábban jár ki a kondásfiú a disznókkal a ligetbe. A kis csíkosok szeme nyitva van születéskor, és ahogy megszáradnak, már szaladnak is visítozva az anyjuk után. Már az elején kiharcolják maguknak a megfelelő szoptatásbeli pozíciót, vagyis néhány nappal a születés után már mindegyiknek megvan a saját bejáratott emlője. 3 hónapos korukig kizárólag szopnak, utána kezdenek szilárd táplálékot is enni, és 6 hónapos korukban pedig már önellátóak. 9 hónapos korukban elérik a süldőkort, és ekkora már felveszik a felnőttkori színüket. Amennyiben a koca elpusztulna, a konda többi kocája örökbe fogadja az árván maradott malacokat. A kocák egyévesen válnak ivaréretté, míg a kanok 2 éves korukban kezdik el a szaporodást. A szabadban maximum 14 évig élnek, de az átlag maximum az 5 éves kort éri meg. Fogságban viszont vadas parkokban eléldegélhetnek 20 évig is. A vaddisznó legnagyobb természetes ragadozói az emberen kívül a medvefélék, a nagyobb macska és kutyafélék, de a malacokat akár a nyestek és a hasonló méretű ragadozók is elkaphatják. Legnagyobb ellenségük a farkas, amelyek különböző méretű disznókat zsákmányolhatnak, de az utolsó választások között a felnőtt kocák vannak, és a kanokat szinte sosem támadják meg, mivel azok agyarai számukra is életveszélyesek. Annyira kedvencük, hogy akkor is inkább vaddisznóra vadásznak, hogyha a területen sokkal számosabban található meg más párosúlyú patáns állat. Egyetlen farkas egy év alatt akár 80 disznót is elejthet, kismalactól a süldőig. Más kutyafélék és a medvék is ugyanígy szeretik a közelségét, ugyanúgy, ahogy a nagy macskák is szeretik áthívni lakomára, és egyetlen bengáli tigris képes egyenként levadászni egy teljes kondát. Viszont mivel a tigrisek megfogyatkoztak, ezért már nem igazán tudják kordában tartani a vaddisznó szaporulatot. Habár a tigrisek megtámadják a kanokat is. Volt eset, amikor egy nagyméretű és tapasztalt tigris elpusztult egy vadászat után a kantól kapott sebek miatt. Ugyanez a helyzet a szibériai tigrisekkel is, amelynek ugyancsak az egyik kedvenc zsákmányállata a vaddisznó az Amuri régióban. Viszont a leopárdok és a hópárduc inkább csak a fiatal egyedekre vadásznak. Indonéziában pedig a legfőbb ragadozóik a komodói sárkányok. A vaddisznó a legtöbb helyen kártevőként van nyilvántartva, és vadászata engedélyezett. Természetes ellenségei is sokan vannak. Mindezek ellenére az állományok hatalmasak és nem fogyatkoznak, mivel nagyon könnyen alkalmazkodnak a környezetükhöz, és mindent megesznek. Csak vízre és fedezékre van mindenképp szükségük. A vaddisznó populációk nagyságára még becslések sincsenek, és a faj a nem fenyegetett kategóriába van sorolva. Vadászatára a történelem alatt sok példa volt, és vadászbalesetre is.
És egyesek szerint a középkorban orvgyilkosságokat is el tudtak adni vadászbalesetként. Így például, ha valakit el akartak tenni lábalól, könnyen lehetett, hogy vaddisznó vadászat közben tudták le a piszkos tervüket. A magyar történelemben is van példa a vaddisznó által okozott halálos vadászbalesetre. Például Szent István fia Szent Imre is vadászbaleset áldozata lett, és Zrínyi Miklós költőnk, a szigetvári hős unokája is vadászbalesetben lelte halálát. A történelem során a vaddisznó minden porcikája fontos volt télen-nyáron táplálkozás szempontból, ezért is sok helyen párhuzamosan háziasították, így minden ma élő házisertés genetikája a vaddisznóra vezethető vissza. Húsát ették, sörtejéből például fogkefét készítettek, sonkáját füstölték, és húsvétkor nagy hagyománya volt a fogyasztásának. A keltáknál létezett vaddisznó istenség, totemállat volt, a heraldikában is használták, viszont az Asterix sorozatban Obelix kedvenceként jelenik meg, amit nem lehet tudományos leletekkel alátámasztani, mivel azt mondják, hogy az archeológiai leletek között nagyon kevés vaddisznócsontot találtak, ami a tudósok szerint arra utal, hogy inkább áldozatokban volt részes. Szerintem az egyik nem zárja ki a másikat. Obelixnek akkor is a vatkan volt a kedvence, és mivel akkoriban még nem volt betelepítve az amerikai kontinensre, Obelix Amerikában kénytelen volt medvével töltött gluglut enni. Lehet, hogy fantom, de kinyugsd. Mivel most pont húsvét van, ezért hadd köszönjek el az egyik kedvenc locsolóversemmel. Sivatagban él a teve, locsolgatni jöttem, hehe. Viszont van egy, amelyet még megboldogult fiatal koromban én írtam, és ez így hangzik. Hát eljött az idő, amikor öntözni kell a virágokat, mert hervadnak el. Hát itt vagyok én ezzel a légyírtó spréjás, locsolok boldogan, nem lehervad képpel. Én vagyok a híres kertészlegényke, ki a locsolásért piros tojást kér el. Itt ez a büdös lé, amivel locsolok, sokat nem ülök, mert én is elájulok. A második versszak nem kizárólag saját költemény és 18 pluszos, ezért most nem mondom el. Ha esetleg idén te is ezzel a versikével mennél locsolni, írd meg kommentbe. Köszönöm, hogy megnézted. Áldott ünnepeket kívánok!